Ti is Kinder Pingvit várhatok, igaz? Na mindegy. Kalóz kollega, nézd, mit találtam! Egy kincses térkép! Eközben a kalózok a törsejükön zsugázván és beszélgetvén ütik el temérdek idejüket. A fenébe! Én mondom, én mindig nem kapszom. Kezdők nem megállnak, csak vizet. Persze. Mit szeretnél? Héte patkány! Találtam egy térképet a parton, és nem merem megmutatni a kapitánynak. És hogy mersz engem lepatkányozni, a felettesed vagyok. Sajnálom, de itt ez a kincses Na térkép. jó, gyere, menjünk a kapitányhoz! Örülök. Hát ti mit kerestek itt? Kapitány úr, ez a patkány itt. Ezt talált apa. Mi ez? Azt hiszem, egy kincses térkép. Ó! Hadd segítsek. Én sem bírom kinyitni. Mi legyen vele? Tedd össze. Rendben. Megvan. Óvatosan. Éljen. Fordított? Micsoda kincs vár ránk. Hajót előkészíteni! Értettem! Van valami meló! Ti is kincset keresni! Menjünk éjjel! Ahogy, menjetek ki! Kalózok, előre! Megkeresni a kincset! Kincses kapitány! Felavas macskák! Indulunk! Te, az ott nem egy hajó? Hol te hülye, az papírból van! Hé patkányok! Mi volt ez a hajó? Az iménti eseményen kívül heteken keresztül még egy rohadt víziló sem úszott el mellettük, így a kapitány megpróbálta magát elfoglalni. Hát ti meg mi az Isten csinálja? Nem hiszem el! De mit képzelsz magad? Süllyedünk! El fogunk süllyedni! Hát nem hiszem el, hogy lehet Süllyedünk! Süllyedünk! El fogunk süllyedni, mindenki meneküljön! menjél át! Már majdnem megijedtem. Gyertek már kifelé, patkányok, el fogunk süllyedni! Gyorsan, gyorsan! Asszony, nevezzél már! Jól van, nevezek.
Merre megyünk, kapitány? Itt van az úti cél. Arra kell indulnunk. Szedd össze a többieket. Hé, kelj föl! Gyere! Gyerünk! Gyere! Kelj fel! Gyere! Gyere! Ő halott? Srácok! Ez a kedvenc számunk! Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Jó napot! Jó napot kívánok! Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이때다 싶으면. Itt ketté válunk, te velem jössz. Itt rendezzetek be egy termet. Ez lesz. Add meg a 100 Hó, egy kalóz! Most velem jössz. Farsangra készülsz, barátom. Ne nevessél, meglapogatom a hátat karddal. Na. Öcsém, figyelj, van, mit keresel? Ez fáj, ne szórakozz! Álljál már le! húzod. Ne vidd már el! Adok érte egy almát, sőt, adok 2, ne vidd el, kérlek, ne Na jó vidd van, el! elég lesz. Na, menjél, gyerünk! Ne vidd el, kérlek, ne vidd el! Kaptál almát, mit akarsz még? Az anyádat! Na, gyerünk, menjél! Most hova megyünk? Hé? A kapitány szórakozz? viszlek, ki fogunk hallgatni, és a saját érdekedben beszélni. Ez emberrablás! Persze, hogy emberrablás, barátom. Kapitány úr, jöjjön! Szereztem egy túszt. Túszt? Minek túszt? Nem hátrálunk el, gyújtottan szép. Megmondtam, hogy nem ejtünk túszokat. Teljesen felesleges, nem tudunk vele semmit se csinálni. És hát meg kell, Akkor hogy elmehetek. jöjjön. Ne, kapitány úr, ne tegye, még szükség lehet rá a kincs megkeresésénél. Nos, ez egy elmés ötlet. Igazad van. Kérlek, add oda neki a kardod. Köszönöm, uram. Mától te is közénk tartozol. És most, áruld el, hol a kincs? A kincs az alaksorban van, de lehetetlen megszerzni, folyton őrzik. Lehetetlen. Gyere csak. Kapitány úr, ehhez még egy kardra is szükségem lehet. Köszönöm szépen. Köszönöm. Na, gyere, fiam, gyere. Gyerünk. Na, kapitány úr, mehetünk? Természetesen. Gyere. Na jó, vessünk véget a hókamókának. Nézd, Jim, micsoda ütközet! Nem csoda, nagyon jó formában vannak a tanárok. Idén még nem győzte le őket senki. Micsoda suhintások, micsoda karcsapások, fú, mik vannak. Nagyon jól játszanak tényleg, jól látom. Ó, oda süss, Jim! Micsoda hiba, a visszajátszás, talán ebből kiderülhet. És ott láttad, leszúrta Ez az a év saját jelenete. csapattársát.
Hú, micsoda ütközet volt. Nyertek a kalózok. Köszönjük megtisztelő figyelmüket. A viszontlátásra! Viszlát, találkozunk jövő héten is. Szép zsákmány. Tudtam, a kimentések mi? Intézd el. Ketten? Rekurzió? Jött meg abban a rumban? Gyerkünk a tessék. És most vigyük. A kalózok megszerezvén a kincset, azt biztonságos helyre szállítsák. Meghoztuk a kincset! Milyen kincset? Na végre! Ezt már szeretem. Kimentések. Kimentések? Van itt még valami. WC papír! Végre lesz a földszinti mosdóban is WC papír! Kapitány úr, most hogy jutunk haza? A hajó már készen áll. Ez esetben maradunk. Menjek? Jó, megyek. Hihetőben. Még egyszer, jó lesz! Ilyes Kinder pingvint vártatok, nem? Ne, Grinch, ne! Hé asszony, evezzél már gyorsabban! Jól van, evezek. Ne rögd el! Hallod, ez látom, hogy rakítom. Ezzel nem tudok evezni. Hát menj már vissza!